Urunk békessége minden kedves testvérnek, és a mennyi atyánknak, és a mi Urunk Jézus Krisztusnak, és őriző angyalainknak, hogy itt lehetek veletek. Ismételten köszönöm az ardói és a völcsöki gyülekezet meghívását, hogy mondjak elétékben, adjak egy néhány szót, amit én értek az isteni megváltási tervről. Én, amit értek, az nem tökéletesen teljes, még lehet hozzáadni és elvenni. A negyedik őrváltás. Mit jelent a negyedik őrváltás? A negyedik őrváltás a Bibliában a negyedik időszakot jelenti az éjszakából, egy időszakot 3 óra és 6 óra között. A zsidóknál így volt kiosztva az éjszaka, és Urunk Jézus ilyen időszámításra utalt, mikor az evangéliumi időt 4 részre osztotta. Vigyázzatok azért, mert nem tudjátok, mikor érkezik meg a háznak az ura. Estejé, első őrjáratkor, vagy éjfélkor, második őrjáratkor, vagy kakasszókor, harmadik őrjáratkor, vagy reggel, negyedik őrjáratkor, és tovább folytatja gondolatait. Hogyha hirtelen megérkezik, ne találjon titeket aludva. Amiket pedig néktek mondok, mindenkinek mondom, vigyázzatok. Márk 13-nak 26 és 37 verse. Urunk megmondotta, kicsoda hát a hű és bölcs szolga, akit az ő ura gondviselővé tűn az ő háza népén, hogy a maga idejében adjon azoknak eledelt. Kicsoda hát a hű és bölcs szolga, akit az ő ura gondviselővé tűn az ő ház népén, hogy a maga idejében adjon azoknak eledelt. Máté 24-ben a 45. Elmélkedvén azon, amit az Úr Jézus Krisztus mondott, feltesszük magunknak a kérdést. Mit akar tanítani nekünk? Van itt néhány információ, ami egyértelmű, és ezek a következők. A. Van egy Úr, és ez az Úr Jézus. B. Van egy szolgálósereg, akit az ő hűségesei lehetnek, nem az evangélium korszak bármely időszakából, hanem, amint az Úr mondja, a meghatározott időben. És mikor van a meghatározott idő? A kijelölt idő az Úr Jézus második jelenléte. Ez az idő a 10 szűz példázatában van szemléltetve. Az eledel az a kiáltás. 1 Tesszalonika 4-ben a 16, Máté 25-ben a 6. Vagy eledel, mely most van adva az egyháznak, nem a Luther vagy William Miller idejében. A táplálék a proféciák megértését jelenti, Krisztus uralkodásának kezdetét. Ez a mai idők eledele. A 10 szűz csak táplálkozván a meghatározott időben kapott eledelből, úgy értik meg, hogy az Úr visszatért másodjára. Megértve a proféciákat azt mondják. Íme a vőlegény, íme Jézus visszatért a földre, de a világ szemé előtt láthatatlanul a levegőben, a föld atmoszférájában. Csak a szüzek látják, de ezek is nem testi, hanem lelki szemeikkel. Következésképpen a fentiekből kitűnik, hogy az eledel az igazság Isten igéje. De ennek az igazságnak melyik része? Volt egy igazság a Noé idejében, az özönvízről, amit hirdetett Noé. De ma egy különleges igazságról beszélünk. Melyik ez az igazság? Volt egy igazság a megváltó első eljövetelének idején, melyről Keresztelő János így nyilatkozott. Íme az Isten báránya.
Ez a jelen való igazság, és még több is. Ez az eledel alkalmas ez időben. Visszatérve ezekhez a szolgákhoz, a keresztényekhez, ezek állandóan várták az ő uruknak visszatértét. Az ígéret szerint. De ők figyelmeztetve vannak, hogy lehetséges, hogy aludva találja őket az eljövetelekor, és nem lesznek felkészülve. Ha ők alusznak az idő alatt, az Úr kiosztja az eledelt, és nem tudnak táplálkozni. Bölcs Salamon mondja, példabeszédek 10-ben az 5. Gyűjt nyárban az eszes fiú, aki álomba merül az aratás idején a megszégyenítő fiú. Némelyek azt vallják, hogy nem alusznak, de nem látják az Úr jelenlétét itt a levegőben, az atmoszférában. És az ő szolgatársait verni kezdik. Máté 24-ben a 48 és 49 vers. A tanítványok megkérdezték, mondd meg nékünk, mikor lesznek meg ezek? Urunk mondotta, hogy egy ideig nem lesz jelen a földön, de ismét visszajön, és ezért kérdezték. És micsoda jele lesz a te eljövetelednek? Máté 24-ben a 3 vers. Még érthetőbben. Milyen események fognak lezajlani, mikor a megváltó másodjára jelen lesz? Pál azt mondja, megjelenik másodjára bűn nélkül, nem a bűn tekintetében, mint Románban, Zsidók 9-ben a 28, nem testben, hogy még egyszer meghalljon a mi bűneinkért, hanem mint király, a világ személy előtt észrevétlenül, mint hatalmas király, és örökkévaló pap a Melkisédek rendje szerint. Zsoltár 110-ben a 4. Miért van szükség erre az eledelre most a jelenben? Ez eledel Istennek igéje, ez időnek eledele. Urunk mondotta, meg van írva, nem csak kenyérrel él az ember, hanem minden igével, amely Istennek szájából származik. Szükség van tájékoztatóra, ez isteni eledelre. Ez evangéliumi korszak végén, és nem az elején. Hogy a példázatban levő szüzek felkészülhessenek a mennyi vőlegény fogadására. Mivel, hogy hamarosan megkezdődik a bárány nagy mennyegzője, mely meg van jövendőve a Jelenések 19:7-ben, de van egy rossz akaró, aki óhajtja, hogy ez a mennyegző ne mehessen végbe. Van egy ellenség, ki nem akarja, hogy az Ábrahám magva kiegészítessék, mely által megáldatnak a föld összes nemzetségei, a mag, Jézus Krisztus és az ő egyháza. Galata 3-ban a 16 és a 19 vers. Ez az ellenség a sátán, aki nem tudja visszatartani a vőlegényt, de megzavarhat, félrevezetheti az ő jegyesét, hogy ez ne ismerje fel az ő idejét, és abba a tévedésbe essék, amelybe a zsidók estek az első jelenlétekor. Isten Péter apostol által közli velünk, hogy egyes proféciák, melyek a világ történelmében bekövetkeznek, világosságul szolgálnak a szüzek számára, mely állandóan világít a tengeren, hogy a parthoz közelező tengerészek megtalálhassák sötétben is a kikötőt. Ő mondja, igen biztos nálunk a profétai beszéd is, amelyre jól teszitek, ha figyelmeztek, mint sötét helyen világító szövétnekre, míg nappal virrad, és a hajnalcsillag kél fel szívetekben. 2 Péter 1-ben a 19 vers. Egész 4. őrváltásig, mivel a hajnalcsillag akkor kél fel, nem hamarabb. Ha megértjük ez igazságot, ez azt jelenti, hogy ettünk az eledelből megfelelő időben. Megértettük, hogy Ádámtól a 7. nap, a milleniumi nap, amely 1874-ben kezdődött, mint Krisztus jogos uralkodása. Mivel a mi nemzedékünk a milleniumi hajnal idejében él a proféciák fényével, az Úr Jézus mondja, én Jézus küldöttem az én angyalomat,
hogy ezekről bizonyságot tegyen néktek a gyülekezetekben. Én vagyok Dávidnak ama gyökere és ága, ama fényes és hajnal csillag. Jelenések 22-ben a 16. Hóseás próféta azt mondja, az ő kijövetele bizonyos, mint a hajnal, és eljő hozzánk, mint az eső, mint a késői eső, amely megáztatja a földet. Hóseás 6-ban a 3. Nincs-e tavasz, testvéreim? Nem csak a 2023 tavaszára utalok, hanem Jézus Krisztus uralkodásának tavaszára is. A világ számára ő úgy jelenik meg, mint igazságnak napja, és gyógyulás lesz a szárnyai alatt. Malakiás 4-ben a 2. Csak egy kicsit később. Tavaszi reggel van, és megöntözte a földet áldásával, esőjével, hogy a fügefa és az összes fák kizöldüljenek. Mi tudjuk, ki a fügefa. Izrael népe. Kizöldülve ismét a saját országában, habár egyelőre nem egy megtért nemzet. Tudjuk, kik a maga más fák. Ezek jelképezik a többi nemzeteket, akik felszabadultak az idegen hatalmak alól, még ők sem tértek meg, de megfognak. Izrael népének nagy jelentősége van Isten tervében, és az ő földi királyság felállításában. Mert tanítás Sionból jő, és Jeruzsálemből az Úrnak beszéde. Ézsaiás 2-ben a 2 és 3 vers. Nem a politikusok által vezetett Jeruzsálemből, hanem az Ábrahám, Izsák, Jákob és a többi ókori szentek által vezetett Jeruzsálemből. Az Úr azt mondja, hogy várjuk az Urat az éjszakának mind a 4 őrváltásában, és mondja, vigyázzatok azért, mert nem tudjátok, mikor érkezik a háznak ura, estei, éjfélkor, vagy kakasszókor, vagy reggel. Márk 13-ban a 35, és tovább mondja, hogyha hirtelen megérkezik, ne találjon titeket aludva. Amiket pedig néktek mondom, mindenkinek mondom, vigyázzatok. Márk 13-ban a 36 és 37 vers. Akkor még nem tudták, hogy a 4 őrváltás melyikében fog eljönni az Úr. De most tudjuk, hogy ő kinyilvánította az ő jelenlétét a nap hajnalán. Ő a tündöklő hajnalcsillag a 4. őrváltáskor. Ézsaiás kérdi. Vigyázó, meddig még az éjszaka? A felelet. Eljött a reggel, az éjszaka is. A 4. őrváltás van, az új nap hajnala. Ézsaiás 21-ben a 11 és 12 vers. Úgy tűnik, hogy Jézusnak a galileai tengeren járása tanulságokkal teljes. A tanítványok a hajóban voltak, a viharzó tengeren, és Jézus egymaga a szárazon. Látá őket, amint vesződnek az evezéssel, mert a szél szembe fúj vala velük, és az éj 4. szakában hozzájuk méne a tengeren járva, és el akar vala haladni mellettük. Azok pedig látván őt a tengeren járni, kísértetnek vélték és felkiáltának, mert mindnyájan látják vala őt és megrémülének. De ő azonnal megszólítá őket és mondanékik, bízzatok, én vagyok, ne féljetek. Márk 6-ban a 47-től 50 verségig. Ha követjük a mai világ eseményeit, a Máté 14-ben a 25 vers szerint, nem hasonlítanak ki ezek a háborgó galileai tengerhez a 4. őrváltáskor? Nem a mi szemeink előtt játszódnak le a 46-os Zsoltárban leírt események, ahol írja? Nemzetek zajonganak, országok mozognak, 7. vers. Mi alatt Isten megsegíti az ő egyházát viradatkor, 6. vers. És nem a sziklák hasadékából szemléljük ki az eseményeket, mint Illés a Hóreb hegyén? De igen, épp az események közepette vagyunk. Nemzetek zajonganak, országok mozognak.
1914 óta. De az ő hangja vízhangzik, és a föld megolvad a félelem miatt. A seregek ura velünk van, Jákob Istene, ami várunk. Zúghatnak, tajtékozhatnak hullámai, hegyek rendülhetnek meg háborgásától. Forrásainak árja megörvendezteti Isten városát, a felségesnek szent hajlékait. Az Isten ő közepette van, nem rendül meg. Megsegíti Isten viradatkor. 46-os Zsoltár. Idézem Russell testvér gondolatait a második kötet 191. oldalról. Ami mennyi atyánk ismerte a félelmet és a rettegést, amelyek a mi hitünk. Ragaszkodni fog ezekhez kimondhatatlan nagy és drága ígéretekhez. Ezokból ő megerősítette a bizonságnak amúgy is erős kötelét, melyet a törvény biztosított, még egy bizonsággal a próféta által. És ami drága megváltunk, Urunk, aki kezünkre adja ezt a köteléket, és akinek jelenléte meg van mutatva ebben a bizonyosságban, mely a milleniumi hajnalon közeledik felénk, mintha mondaná, mint egykor Péternek. Máté 14-ben a 25 és 32 versekig. Kicsim hitű, miért kételkedel? Lásd, hogy én szellemi lény vagyok, emberi szem számára láthatatlan. Én feltárom magam a te értelmi szemeid előtt, az ige lámpásával, szövetnékével, úgyhogy az elkövetkezendő időben a világ nyomorúságának világtengerén fogok járni, amilyen nem volt azelőtt. Ne félj, hanem légy bátor. Emlékezz, én vagyok, ne félj. Igen, a harmadik reggelén vagyunk, millenium reggelén, és a világot félelem és rettegés fogja el hasonlóan a zsidókhoz. Amikor a harmadik napon közeledtek a Sínai hegyhez. 2 Mózes 19 és 16 vers. A mai világot ugyanaz a pánik fogja el, amikor a mi szeretett megváltónk második jelenléte eseményeinek nyomása alatt az Isten országa hegyéhez közeledik, ahol meg lesz kötve az új szövetség, mely által a világ is meg lesz áldva. Zsidónak először, aztán görögnek. Róma 2-ben a 10. Ez egy kifejező szemléltetése annak, hogy megkezdődött a harmadik nap reggele, de nem egy 24 órás nap, hanem egy 1000 éves nap reggele, amint 2 Péter 3-ban mondja, egy nap az Úrnál olyan, mint 1000 esztendő, és 1000 esztendő, mint egy nap. És a Zsoltár 90-ben a 4 versben, ez a harmadik nap számolva az időt, mióta az Úr Jézus mondta, ími ördögöket űzök ki, és gyógyítok ma, ebben az 1000 évben, és holnap, az elkövetkezendő 1000 évben, és a harmadnapon elvégeztetem. Lukás 13-ban a 32. Urunk figyelmeztet, hogy nem csak a szellemi alvás lehet veszélyes az ő szolgái számára, hanem ő még azt is mondja, hogy időnként lesznek szolgák, akik látszólagosan nem alusznak, de nem fogják hinni, hogy az ő uruk visszatért mondván. Hallogatja még az én uram a hazajövetelét. Máté 24-ben a 48. Péter apostol azt mondja, hogy ez a mi időnkben fog történni. Tudván először azt, hogy az utolsó időben csúfolkodók támadnak, akik saját kívánsága szerint járnak, és ezt mondják. Hol van az ő eljövetelének ígérete? Mert amióta az atyák elhunytak, minden azonképpen marad a teremtés kezdetétől fogva. 2 Péter 3-ban a 3 és 4-es. Az utolsó idők a gonosz uralkodásának utolsó napjai, de ugyanakkor a királyok királya, szeretett megváltónk uralkodásának első évei. Az idők és események nem egymásra tevődnek, hanem egymást áthidalják. Egyesek azt tartják, hogy az Úr Jézus visszatért, de még nem léptünk a 7. napba, a minden dolgok helyreállításának idejébe. Lehetséges, hogy ők csak az embernek az örök életre való visszahelyezésére gondolnak. Ez egy helyes gondolat, de nem teljes. Tudva,
hogy az ember nem csak életét veszítette el, hanem mindent, amit birtokol. Az Úr mindkettőt megvásárolta az ő drága vérével, amikor a keresztről a vére lefolyt a földre. Ne feledjük, hogy az Izrael jubileumai, melyek a helyreállítás előképei voltak, nem a betegek gyógyításával foglalkoztak, hanem a birtokok visszaadásával. Azért, mikor a Föld nagy jubileumáról beszélünk, nem látjuk még az örök életre való helyreállítást. És ez nem is kezdődhet az új szövetség beiktatásáig. De világosan látszik a birtoki jog visszaállítása és az egészségi állapot javulása. Ezek tagadják Péter apostol kijelentését a Cselekedetek 3-ban a 19 és 21-ben, ahol mondja az Úr Jézus pontosan akkor fog visszatérni, mikor elkezdődik a helyreállítás. Vagyis a birtokok visszaadása, mert ez nem kezdődhetett meg, míg meg nem érkezett a nagy helyreállító, restaurátor. De ha ő elérkezett, kell keressük a helyreállítás bizonyítékait körülöttünk, és ha egyelőre nem láthatunk, legalább fügefáról vegyétek a példát. Mikor az ága már zsendül és levelet hajt, tudjátok, hogy közel van a nyár, nem a tavasz. Azonképpen ti is, mikor mindezeket látjátok, tudjátok meg, hogy közel van az embernek fia az ajtó előtt, jelen másodjára. Máté 24-ben a 32 és 33 vers. Szemléletesen mondva, ő elvágta a helyreállítás kezdetének felavató szallagját. Jézus Máté 19:28-ban mondja: ti, akik követtetek engem az újjászületéskor, amikor az embernek fia beül az ő dicsőségének királyi székébe, minden dolgok helyreállításakor. Ha nem kezdődött meg a helyreállítás, akkor a búza aratása és a konkoly összegyűjtése sem kezdődött meg. Ez azt jelenti, hogy a búza és a konkoly még együtt kell legyenek egy ideig egész az aratásig, mert így mondja az Úr. A búza és a konkoly a kereszténység évszázados tanait jelenti. A búza a jó mag, az Úr példájában a helyes tanokat jelentik, amelyek egy kicsinsereget készítenek, a Lukács 12:32 vers mondja, az okos szüzek, akiknek az Úr odaadja az országot, vagyis az új világ vezetését. A mai kereszténység 100 milliós nagyságrendű tagot számlál. Ők nem úgy tűnnek, mint egy kicsinsereg. Akiknek az Úr odaadja az ő királyságát, itt egy probléma adódik. Az eset nem az, hogy túl sokan vannak, hanem a tanai különböznek a Szentírás tanaitól. Különböző véleményeik vannak Istenről, az üdvözülésről, Isten országáról és az elkövetkező ítéletről. Nem mind hiszik, hogy a Biblia isteni ihletésű. Sokan nem hisznek a feltámadásban, és mégis a menny örököseinek tartják magukat. Egy szóval ezek a vegyes tanok hasonlítanak a Bábel tornyánál előállt helyzetre, mikor összezavarodtak a nyelvek. Úgy tűnik, hogy a kereszténység a Jelenések 18 részben említett Babilonban van jelképezve, és az ott megfogalmazott meghívás, hogy kifussanak ebből a megsemmisülésre ítélt városból, azonos a búza a konkoly elválasztásával az aratás idején. Az aratás példája jelenti az igaz és kereszténynek nevezett hamis tanok elválasztását. Megváltó második jelenlétében. Mindazok, akik ragaszkodnak és magukévá teszik a helyes tant, és egy jó jellemet alakítanak az isteni igazságnak megfelelőt, ezek fogják jelképezni a Lukács 12:32-ben említett kicsinsereget. Gyertek, testvérek, kutassuk még egyszer az írásokat, és elemezzük észszerűen, mert az Isten igéje, a felülről való bölcsesség először is tiszta, békeszerető, méltányos, engedelmes. Lukács 3-ban a 17.
Vegyük a Jelenések 14-ben a 14-et, és mit találunk ott? Ott találjuk, hogy az Úr visszatért, hogy uralkodjék és arasson is egy időben. Látjuk, hogy az Úr Jézust aranykoronával a fején és kezében egy salló. Mit jelent ez? Jelenti azt, hogy mióta az Úr elkezdette uralkodását, elkezdte az aratást. Jó. De mikor van az aratás? Az ő királysága előtt, vagy az ő királysága alatt? Halljuk, mit mond az Úr. Az embernek fia elküldi az ő angyalait, és az ő országából összegyűjtik a botránkozásokat, mind és azokat is, akik gonoszságot cselekednek. És bevetik őket a tüzes kemencébe. És ott lészen sírás és fogcsikorgatás. Máté 13-ban a 41-42 vers. Hogy a búza és a konkoly aratása az Úr királysága alatt van? Igen, így mondja az Úr. És a tüzes kemencével, ahova a konkolyt bevetik, mi történik? Ez szintén a királyság alatt történik. Igen. Hogyan történhet másképp? Ha ő kitépi az ő országából a konkolyt, nem ugyancsak az ő királysága alatt égeti el? De igen. De mi a tüzes kemence? A tüzes kemence az Armageddon. Az Armageddon is az ő királyságában lesz. Valóban, ez az igazság. Az aratás megkezdődött 1874-ben a harmadik nap kezdetén, az Úr első eljövetelétől számítva, vagy az Ádámtól számított 7. ezeresztendő kezdetén. És az Armageddonnal, mint tüzes kemence jelképez, befejeződik az aratás. Ebben az aratásban az Úr legelőször Pál apostollal és a többi hívőkkel foglalkozott, akik az ő egyházához tartoztak, és feltámasztotta őket a halálból, és adta nekik az igazság koronáját, mert elérkezett a Pál apostol által megprofétáltak. 2 Timóteusz 4-ben a 8 versben. A Krisztus országa. 1 Tesszalonika 4-ben a 16. Pál apostol azt mondja az Úr második jelenlétének munkájáról, mert maga az Úr riadóval, isteni harsonával leszáll az égből, halljuk ezt, leszáll az égből, vagyis visszatért másodjára, és mondja tovább, és feltámadnak először, akik meghaltak a Krisztusban. Ez az ő kormányzásának első munkája, egyelőre nincs szó az ókori szentek feltámadásáról, és még kevésbé a világi, meg nem igazultak feltámadásából. Cselekedetek 24-ben a 15. Ezek később támadnak fel az 1000 év során, mindenki a maga rendje szerint. 1 Korintus 15-ben a 23. Az Armageddon előtt és épp közben az evangéliumi kor aratása alatt feltámad az egyház és a nagysokaság. A többi halottak pedig feltámadnak a borsajtó megtaposása után, az Armageddon után. Jelenések 14-ben a 19-től 20 versekig. Kik, akik hallottak a Krisztusban? A fent említett osztályról van szó. Pál és a többiek, akik meghaltak és elaludtak az Úr második jelenlétéig. Ama napon. 2 Timóteusz 4-ben a 8. Más helyen az 1 Korintus 15-ben az 51-től 52-ben ugyancsak Pál mondja erről a feltámadásról, hogy a 7. ezeresztendőben fog megtörténni, nevezvén ezt jelképesen az utolsó trombita szónak, amely nem lehet más, mint a Jelenések 11-ben a 15 versekben említi, a 7. trombita, vagyis a 7. ezer év. Itt a 18. versben arról a feltámadásról beszél, amelyről ír Tesszalonikánál és Korintusnál. Mi lehet szebb és harmonikusabb, mint az, hogy ez alatt, az aratás alatt történik az Úr második visszatérése, mint arató és helyreállító. Ez alatt az aratás alatt támasztja fel az ő egyházát, és az isteni kegyelem visszatért Izraelhez, mert hazavitte őket. Az aratás ideje alatt kezdődik az 1000 éves nagy ítéletnap.
Kezdődik Babilon ítéletével 1878-tól kezdve, és az 1914-től megkezdődött a nemzetek ítélete. Izrael számára megnyílik a reménység ajtaja ugyancsak 1878-tól. Mit jelent a nagy ítéletnap? Jelenti a Hóseás 6-ban az egyversben mondottakat: Gyertek, térjünk vissza az Úrhoz, mert ő szaggatott meg, és ő gyógyít meg minket. Megsebesített, de bekötöz minket. Megeleven minket 2 nap múlva, a 3. nap feltámaszt minket, hogy éljünk az ő színe előtt. Ismerjük hát el, törekedjünk megismerni az Urat. Az ő kijövetele bizonyos, mint a hajnal, és eljő hozzánk, mint az eső, mint a késői eső, amely megáztatja a földet. Hóseás 6-ban a 3.